futás, gyere, mindenki, gyere. Gyere, futás. Gyere, Póti. Fánszol. Gyere már fehér! És! Lendül a láb! Mehet Sanyi! Gyere, közelebb, ott figyelj! Benni! Zárd már le! 3-2! Peti nem róla, hátráj! Most támadod! Nem tudod egy a szélén! Játék! Gyere már! Bizony, mehet Sanyi! Megy a Dávid, terület! Nagyon jó! Gyere, Dávid, gyorsabban! Játék! Tájékozódj! Gyere, Sanyi! Ott van még! Látod, hogy erre mozog, Lökd elé, Dávid! Játék! Gyere, Ricsi, gyere! Persze közelebb! Hátrát! Játsz, birtokol, nagy terület! Peti, figyelj! Előre játszok! Gyere, Peti! Előre! Most a Petié! Állj! Előre! Vidd 2, Tomi, induló! Bence ott vagy! Oké, Matyi! Van mélységem, előre játszok, vagy elvárj elő! Játék, vidd rá! Oké, jó. Maradj ott, fordulj meg! Benni! Ha lendül a lába, már jössz a két belső időn. Jó? 3-an együtt. Dávid, hamarabb, átveszem, már a Sanyi mozgott. Maradj ott szűken, 3 terület! Mozog! Peti fejébb! Háta van! Gyere, háta van! És mehet! Nehogy már el! Mehet! Lökjed! Menj, Dávid! Gyorsabb vagy! Befele! Semmi baj! Figyelj, picit jobban állj mellé a labda! Oké, azért mondom, hogy picit figyelj! Menjél! Oda egy! Ricsi! Úgy bizony, de nem forduljak már! Ez az Peti, terület, nézd fel! Nyugi, nagy terület, birtokol! Gyere ki, Dorka, a szél! Jár! Dorka, ott már neked kellett volna oda jönni! Hatom át! Jó! Ricsi, érjél oda! Úgy bizony! Gyere, Bence! Úgy jó! Megvan! Most elő már! Igen! Póti, megjátszható legyél! Gyere, Dorka! Szorítom! Állj elé! Egybe! Dorka széle! Úgy bizony! Forgatok! Gyere, Sanyi! Hasszad! Gyere, a Macsikás, figyeljen már, Macsika! Terület! Gyere, Bence! Meg van Csuma, figyelj! Ez az! Gyere, Ricsi, oda! Ne fordulj már el, lövíts erre! Peti! Nem láttam még kényszerítőt! Dorka szél! Most van meg Ákos! Úgy bizony! És! Játsz! 2-1 van! Nézd fel! Játsz! Hozok ki a szélre, gyors! Gyere, Bence, széle! Gyere már! Ez az! Szorít! Vezess bele, 3-2! Vezess! Látszik, befele megy! Bravo, Sanci! Jó, miért adod oda egyből? Csináld, Tisi! Csináld, nyugodtan! Játsz! Figyeld a labdát! Gyerünk, Dorka! Bravo! Úgy jó, Dorka! Gyere feljebb, ide, Sanyi! Csináljátok meg, ketten vagytok! Rúgjad! Bravo, Sanyi! De ott volt belül megint! Miért nem teszem be? Ott volt üresen, berakodott egy a féltenek! Gyere, mert már elvégezte! Ott, Dávid, igen, Sanyi, érjek már! Ricsi, érjél oda! Ez az áron, mész! Bátran játsz! Úgy bizony! Igen, ne kaptolj, neked kell, hogy kivezetni a labdát!
Hát elkésett. A labdát játsszál, kisjáték. Láttam még egy kényszerítőt. Vezet, apa, vezet. Nem egy kijebb! 2-1. Induló, ablak! Ablak! Várd már le a teret! Nem volt rossz gondolat. Hátra van! Sanyi, indul! És Ricsi! Szép, Martika! Bravo! Gyere, Ricsi! Játék, át! Sorry! Birtokol, Nyugi! Ricsi! Bravo! Petié! Bravo, Uni! Oké, ügyes volt, jól pontottad, ügyes volt! Nem jó! Kontroll! És tovább! Hátrálok! Indi! Nyugi! Messze voltál, még mietted volna! Gyerekek elő, hosszú már jó döntés, 2 zicser ott volt a lábatokon! Bocsi, lából! Ne pattogjon! Gyere, figyelj! Peti! Ne pattogjon, az nekünk nehéz! Borzó Balázs, 13! Közelebb, igen, Mirko! Roli! Nagy terület, Dani! Nagy terület! Egy területet figyel, tolódsz át! 4-2! Ricsi, mélyebben! Nyugi, birtokol, csaljad őket! Noel, figyel! Állj! Osdorka! Úgy bizony! Nagyon jó! Csináld meg! Legyen meg az a labda! Előját! Bence ki szélére, Áron, gyere hátrébb! Szólj neki, hogy fordulhat! Szólj neki, nem hallom a hangolat! Lökjed már elé! Sanyina! Úgyis jó! Szólj neki, Nézd fordulj fel, rá! nézd fel! Az jó! Kontroll! Nagyszerű, meg kell csinálni! Na! Aj, bravo, még egy! Add be! Oh! Bravo! Gyere, menj így ki! Ilyen, Bence! Jó, gyere vele, Bence! Ricsi, figyelek, gyere hátrébb, ott nem kell megütközni! Ott csak kíséret! Majd, Sanyi, várjál! Megjátszható legyek! Ne menjek el, mondtam a lövőre! Figyeld a labdát! Úgy van, Peti! Bravo! Belül a Ricsi! Az ige! Bravo, segíts rá! Térj oda, mert elrontja! Menjél, Noé! Bátran! Hozom át! Egy torka! Területváltás! Jó! Ez az! Ott hoz zavarba! Ottan! Beposz! Sanyinak! Na! Bóti, többet forgass csak szélességbe! Dani, közelebb a... Dani! Nem is figyeld, Dani! Menj oda! Érjél meg! Labdát figyel! Hozom át, gyors! Gyorsan pontotok! Hátrálj be! Figyelj! Gyorsan majd Áron segít neki! Milyen a Sori, bravo! Első kapilövésem, valóban kap. Bóti! Csináld már, emeld fel a fejed, ott dolgozzál! Ledd fel a magad! Mehet, együtt szűken, hároszám! Nagyon figyelem a Dani! Hamarabb, Ákos, gyorsan! Gyert! Most támadod! Jogi már, 4 szám előkere! Gyere! 3-1, vidd rá! Gyere, Sanyi, Vidd bebekkel! már! Betike! Már rá! Menjél, gyere, Dávid, kamar! És megfegyél! Végig, véges
Testele végig, be kell rúgni, zicserbe vagy! Ott az egyet! Ott az egyet, Gyula! Ott! Dorka! Nem baj, Dorka, nem baj, gyere, zárjál belül! Hello, Áron! Gyere már vissza, bevette egy kettőre! Ricsike! Ne is segíts ide! Áron! Játsz, gyors! Forog! Gyorsan menj! Ide gyere már! Tartsa, vagy a szélét! Oké! Ez a szori, vissza! Nézzek fel! Ez az Áron, nagyszerű, gyere tovább! Áron a kettő, vidd már rá! Nincs ilyenre idő! Ne, passzol, nagyon jó pedig! Bravo! Lacsika, a Tomihoz vidd már oda! Egy jön, egy! Készen! És zárjál, Peti, miért állsz meg? Menjen olyan! Indulj már el! Gyerünk! És ha mehet a Tomi! Egy marad előtte, állj már elé! Állj marad előtte, miért szaladsz el? Lőj! Bravo, Ákos! Játsz! Gyere ki, Bence! Azaz, gyere elé, Dávid, és meg a Sanyi megint! Egy érjen ki, hamarabb Vedd nyugodtan, vedd át, Nyugi! Gyere, Bravo, vidd rá! Tomika, tartom a szélességét! Bence! Most van meg Áron, az oda léphettél volna! Bravo, Peti! Gyere elé, Sanyi! Ilyen a labda! Sanyi, fordulj, és... Hátta van, nem fordul. Passzolj rá, Ricsi! Menjen, Dávid, terület! Hátta van! Menj végig! Gyorsabban! Fogolnika, oda kéne! De jó! Nézd fel! Laposan! Nem baj! Bravo! Laposan belöktöd, nagyszerű! Gyere már, Sanyi! Ricsi, figyelek! Bence már közelebb vagy! Már Bence, mert ne kényszerítőzzön! Hamarabb kéne odaérni! Állj be! Ákos, érj oda! Úgy bizony, nagy! Belül, Ákos! Bence, gyere ki! 3-1! Megyek tovább, ablak! Menjél! Igen, ott kéne. Úgy bizony! Vezess, Sanci! Vezess! Előjön! Nyugi, Ricsi! De ne add oda neki! Egyből! Állj elé! Ez a torka! Peti, úgy bizony! Hátta van! Igen! Gyere, mert még megvan! Úgy bizony! Ez Sanyi meg! Sanyi, menjél! Csináld meg! Nagyszerű! És most már végig! Jó, Sanyi! Most már rúg be! Ott az ürej! Ott így! Figyelj, nem kell nagy rössel! Bence nem az a tév a szélre, igen. Már megint bejebb, tolódj át, tolódj tovább! Noel, a labdát! Érjen, Peti! Nagyszerű, Petike! Forog! Figyelj! Ricsi! És most terület! Nagyszerű! Jó volt! Szép volt! Érjél ide! Úgy bizony, Bence! Most belül Áron! Nagyszerű! Sanyi, még egy! Na, állj, de az embereket! Bravo, Dani! Menjél, úgy bizony! Hallgass, Peti, nem baj a szó! Menjél a szabad! Petike, figyelj az előre, mert a kapus kintévvel! Ricsi! Induló! Hátrál jobban! Bravo, Áron! Gyere, Bence jön! Ároné! Szép talán! Terület! Elő! Nagyon jó váltás! Nem baj, Áron! Azért van, én innen nem láttam, annyit láttam, hogy valamivel lehet. Jó. Lendül a láb, szűken, Dani, közelebb a Rolihoz! Megye már, Le, fiam! Bravo! Gyere már, érjél! Úgy
bizony! Dob az orka! Tomi, cserélj, Gabó, cserélj a Tomival! Gyere, mehet Dávid, elindított! Menjél Dávid! Hallgat! Labdát figyel! A Matyi! Gyere, kettő elő! Peti, nem rohanok nagy rössel! Területbe zárok, hátrálok! Most vette! Sokkal jobb vagy! Ricsi! Áron, megy ki, segít nyugodtan! Úgy bizony zárd be! Nagyszerű volt Áron! Hagyd ott a Bencének! Sanyika, jövök át, ide szűkítek! Gyere, nem baj! Bence, Ricsi, bész fele, jössz fele! Most van Ricsi! Birtokol! Dorka! Mész az emberettel! Befele Dorka, akkor se érez! Tiéd, Ricsi! Gyere belül, gyere! Ne lőjön! Bence! Egy lég! Most a Noé! Nagyon jó! Így bizony szűken! Ne vigye be! Jó! Szép játék, ügyes, okos! Igen. Kontroll! Áj, nem lehet! Szép Balázs! Jaj, de szép! Gyere Dávid! Maradj itt! Fiat, te vagy! Ez ki van a 10 a labda? Segít a Bent! Most már vigyél! Lökjük át, hamarabb! Bravo, Peti, nem lehet! Hát onnan jön vissza! Petike, vedd át először, megbeszéltük bent! Átveszem, szétnézek! Gyere már Peti, a védővonalat akarok átjátszani! Gyere Dávid, gyere! Segíts oda! Ne menjen be kettőtök között, nagyszerű! Ricsike lendület! Ricsi, ne kapott el! Miért kell egyszer passzolni, mikor még meg se támad? Bravo Peti, szembe, úgy bizony! Nagyszerű! Pont! Igen! Pontosabban! Hátrálj! Vezérj be a területbe! Vezess! Gyere, egy lép! Hamarabb ki kell erre érni az egyiknek! Krissi! Ez nehéz, megy! A labda felé! Mozogjak a labda felé! Az az Áron, nagyszerű! Mozogjak a labda felé, Sanyi! Vezess! Kell, nagyon Rolcsi! Az nagyszerű Pető! Jogi, nagy terület! Vezess! Nagyszerű! De ne add vissza! Szép! Rendület! Ügyes! Bravo! Szuper! Játsz! Bravo! Vezess! Kényszerítől állj le! Most Balázs! Gyere elé! Hátra van, keményen! Gyere! Dávidosan vigyed! Jó, mögé Esne figyelj, Sanyi! Sanyi lesen vagy! Bravo! Lendül a láb, akkor figyelek! Basi, kintet! Basi! Kintet! Petike, ne bütyökkel! Játsz, nagy terület! Gyere már a kézbe, a szörnyűzött pozíció! Már jó is adat! Látod, hogy jó? Gondolás, Póti! Mehet! Érkező legyen! Figyelj oda! Gyere közelebb, Ricsi, ilyenkor! Nézd fel! Rübb be, bakker! Dávid! Ugyanaz, mint az előbb a Sanyi, ott jön belül, bebelsőzöd neki, ott üres a kapu. Gyerekek, ezt vegyük már észre! Gyere, hátra! Érj el! Ilyen, Bence, menj oda, Dávid, úgy nagyon jó! Oda hadd passzolj! Peti, mély check! Noel!
Torka! Egy Ricsi! Gabó! Nagyszerű Áron! Szólni kell! Megmozdul! Figyeljetek oldalra, nézzed a vonalat! Játék a Matyi! Vezes! Gyere, Ricsi! Már kezd lépen! Figyelj, Bence! Közel! Szép! Oda egy! Játsz előre! Menni kell! Szorítom! Vagy elindulok, vagy visszalépek, de nem lassan csinálom a mozdulatot! Noel, nézek! Ákos már Az is! Szép volt, rá van előre, torkatás mögé! Játszik, hogy a Szajci mögött! Menjél még közelebb! Hát, egyre! Menjél, ott támad meg egy! Figyelj! Vettitek fel, igen! Jön a Ricsi, jön a Sanyi! Hoppán, oda kéne érni, bravo, és persze, lendület! Ott a hosszú! Nézd fel, hagyd de jó! Gyerünk, Dávid, told meg! Nem baj, érjél, Noel, érjél! Vettike is közelebb, jó? Igen? Most már nem mész annyira ki, a két csatár mozog! Területet figyelj, Petti végig! Gyerünk, Ricsi, határozottabban! Megint Ricsi! És odaadja! Nagyszerű! Még egyszer! Nézd fel! Gyere, most oda menj! Közelebb, Ricsi! Ne tudja kihozni! Bravo, Sanyi! Most menj feljebb! Többet gyere a labda elé, többet Áron, figyelsz ide, Áron! Játsz! Hozom át! Területváltás! Gyere! Ricsi, jövök széles! Érjél ide! Indulom át! Nincs fel, terület, ott a lyuk! Háttal van! Nagyszerű! Lököd, Eli! Akkor most már lőd be! Gyönyörű! Ott van! Ki volt a labda? Jó, nem baj, szép volt, Sanyi! Meg volt a pályán! Hozzam át a játékot! Érjél! Bravo, Zaki! Gyere már! Nem baj, elmondani, gyere! Gabó már kéri! Hozzam el a játékot! Mehet Sanyi, menj már oda! Gyere, Peti, közelebb, hogy oda ne menjen a labda! Nem kell a kapusra! Nyugi! 3-1! Bravo! Fel! Megyek kényszerítő! Vezetem! Szembe! Botika, el kéne indulni! Torka, érjek! Boti! Benni, ne menjön! Biztos, hogy besegíteni, Áron, hátrébb! Ne szűkítsd be, Benni! Ez a torka! Lőj! Jó, Monika! Játék, nyugi, a Benni is! Kifele! Vezess akkor! Majd oda jön a Peti! Úgy bizony! Gyere ki, Balázs! Kontroll! Szilárd, Botika! A szép! Ügyes volt, bravo, Boti! Jó gondolat! Kettő az egyeznek, hátul 3, a kettő van, ez is jó! Keres társad! Kontroll! Játék! Vagy kapnak! 2 az 1, 3 a 2 vannak! A szép! Veszi a labda, és ott van! Gyere Ricsi! Jó, akkor! Egy! Hátrálok! Na, most a balot te! Még a balot! Megint! Fociz, birtokold!
megadtuk, hogy... Menj, Szili! Menj, Dávid! Most jól döntés! Dávid, gól! Ott van megint az üres! Hát nem igaz tenni! Roli, egy kicsit aktívabban! Nem tudom hagyni! Roli, agresszívabb legyek egy kicsit! Dávid, megint legurítod a Sanyira, ott van mellette, ez az egyszerű! Megint az üres kapu! Hozom, nem húsod a póti mögé, ott kéne megkapni. Nem. Igen, neked. Befutsz mögé. Befutsz mögé. És Szilike! Nem baj, ez jó lett volna, Peti! Aktívabban tessék részt venni. Most gyere, Szili, ide kikerjék, segíteni, majd átlátanak! Maradsz ott bent, Menj, ne emlékszem meg ezzel. úgy bizony, gyere elé, Gyere, keményen, agresszívan. Igen. És Peti! Állj! Tartod Állj még! Oké, Ákos előre! Nagyszerű, gyere, sedd össze! Dávid nem ment ki! Még mindig! Rocsi, megint. Öcsém 3 méter. Fel! Ricsi! Most szorítod vissza, úgy bizony vissza! Sanyi oda! Sanyi oda! Most van meg! Higgadtad! Nagyszerű labda! Érjen oda! Nem baj! Jó volt! Petike, megyek a 20-assal! Mert ő kapja mindig a labdát! Ne szervezzen! Ricsi! Megint sétálva! Ott ment. Oh! Szép! Gyerünk Bence, szorítod! Jól mentél, Póti Kristóf. Legyél aktív. Gyere! Előre! Előre! Szili, érjek! Szili, érjek! És meg is van, nézd fel! Jó, nagyszerű, ki! Peti, menjek már! Egy jön! Labdát, a labdát! Most gyere! Ott az ablak! Extra! Gyere, Unika! Bravo, Uni! Nem! Áttalad! Szili, passz! Hamarabb! Hozzad, Peti, rendület! Vezess! A Dávidot! Haj, de jó! Be kell rúgni, Sanyi! És üres a kapu, ott van! Nagyszerű! Petike, extra passz! Focis ugyanez, ebbe a felfogásban. Ha nincs vérség, akkor vissza, igen? Ott a Dávid jön, a mélyfele Peti, ne szervezzen ott középen. Ablak. Szili, oda zárd le, igen. Most van meg Peti. Sanyi van, meccset nézem. Hát ez megint nem lehet lesz, bazd meg. Bazsi, még kintebb, Bazsi. Dorka, ne állj már az Ákoson. Mehet Peti! Ezért, Bazsi, ezért. Vakkanyon, állj az elején, nem fordul. Nagyszerű Áron. Bravo! Tovább, menj Ricsi! Önbelé! Gyere! Gyerünk Peti, elé! Tehát, birtokolt. Ott a közepben már Márquez! Márk ablak! Tájékozódok! Egy, vegye már fel! Igen! Aha. Egyület! Terület, nagyszerű! Nem baj, jó! Nem baj, Peti! Gyere, les volt, semmi baj, jó volt az elképzelés! Előre! Bravo! Hozom át a Sancához, Sanca! Peti! Dani, a Sanyikához! Hozom át, széles! Akkor a Bazsi, nagy terület! Hozom, vezetem, gyorsan vezetem már! Dávid ér ide, úgy bizony! Most jössz ide ki, Peti, vásárok oda!
Induló! Volt ez a gól. Játék, játék! Szorítom, nagyszerű Ákos! Gyönyörű! Te rukkolj meg! Állj be! Honnan kapod a nyomást, Gábor? Sanyi! Érjél! Hátulról figyelsz! Ricsi, nézel! Nem áll, nézzel! Azt mondtam, még meg se támadtak! Bravo! Gyere már, Sanyi! A Sanyi! Kemény passz! Szili, belül! Ugyanaz. Most figyelsz oda a szélre! Dorka, zárom le, nagyszerű! Szembe van! Szembe van! Gyere már, Roli! Menj! Átálló. Olyan lendül, meg vissza ne húzz! Most löp elé! Jó védekezés, bravo, Benni! Hamarabb, mert jön Szóli! Behoz, Cinike! Húzok neki! Most! Akkor egyet kell Szóli! De ez a töketlen! Nyugi, játsz! Hozom át, területváltás! Területváltás! Gyere, hozzam! Gyere, sprintbe jövök! Hozzam rá! Most jössz ki ebbe a szélére, Dorka! Venes, átos mérsék! Nagyszerű! Nem megy el, gyerekek, a labda! Basszol! Ügyes Ragyi! Nem megy át a labda! Nem baj! Játsz, birtokol! Sanyi, figyelj! Nyugi! Úgy bizony ne tudja hova Extra! passzolni, nagyon jó! Belefordulsz! Nagyon szép! Gyere! Nem baj, és Sanyi nem vissza kapta sík! Szemből a betűnek, harmadik társadalmányítások! Ezért nem jön még. Ez a 2 méteren múlik Sanyika, hogy háttal van! Játsz! Játsz! Odaér! Vidd be! Sanyi! Sanyi vérálva! Felindulsz! Vegyen le, nyugodtan, vegyen le! Szólj egymásnak! Játsz! Vigyázz a labdát! Hátrálok! Hát nem veszed észre, csak nem tudod átrugni? Passz! Nagyszerű Peti! Nem menj lesre! Sanyi, Dávid! Be kell rúgni! Most csináld meg! Gyere ki! Úgy van! Hóti Krisztó, nem veszed észre, nem tudod átrugni? Figyelj, Fili! Ákos te! Balázs felveszi Ákos mélyebben! Nem jó, Peti! Kicsike, miért nem te adtad? Gyere, folytasd! Játsz! Csináld! Élvezd a játékot! Ott itt! Kis játékok vannak! És megint! Kisi nem érted! Visszajátsz! Oké, nagy terület! Roli, gyerünk már, nyitom a területet! Akkor fentebb vagyunk, Sanyika fentebb, és teljesen széles. Mérlegelnek kell menni, jövő héten. Jövök a labda elé, Márquez! Hamarabb, érj oda, Ákos! Nézd fel, lögybölj most! Nagyon jó! Sanca, hol vagyunk, Sanyika? Ez a területet támadják. Gyere Dávid, ne passzoljon! Gyors! Így ott maradj, Háromszög, közepét is keresem, közepe! Oda fogja tenni! Fúzi! Itt a vonalat, figyeld, az Ákos vonalát! Igen, ez, Meg igen, a és csomó távolságból! a vonalat, figyeld! Végre! Unikó! Bravo, Uni! Szép volt, oké volt, így épít fel! Motor! Unika! Uni! Utanyáztam a kapu szélén! Maradj
Mögé, mögé! De Roli! Labda, Sanyi, az a Sanyika! Nagyszerű! Labda, úgy bizony! Most lesz menj lassan! Nem oda kellett volna! Most már menjél! Menjél a leste! Laci! Röglet! Azért kérdeztem, mert nem látta, azt hittem oda utat be. Nem ért menet. Jó, oké. Gábor. Nem megyek, nem mögé. Nem jó, nincs arra pökköd. Okából, akkor nagyszerű. Menjél, szólj, menj oda közel! Csike, figyeljek erre oda! Vezess, van területen! A korsát tartom a szélén! Segíts be nekik! Vici megyek! Hol a labda! Megyek ki a szélére teljesen! Egy Sanyi, nem figyeld a labdát! Úgy bizony, nagyon jó! Szoríts vissza! Igen, az jó! Fordulj rá! Egy! Nagyon jó! Nem baj! Terület! Menjél, Dávid, így a tiéd! Gyere már, sprint! Labda van a mögé! Nézd fel! Itt jön melletted! Itt a Szili! Hamarabb nézzük már le csak a labdát! Bravo, jó védekezés! Dávid! Tartom a szélét! Tartom a szélét! Bravo, Ákos! Gyere van! Oké, szólják. Igen. Ott itt. Most egy megcsinálom. Sanyi, a labda, úgy bizony a labda, ne menj el arra! Lendület, Balázs, lendület! Sanyi, ne állj már elé! Terület valakinek ott kell leállni! Sanyi, nem lépek oda előre, gyere hátrébb! Szili ugyanúgy! Nehogy már ott azt a teret, gyere befele az üresbe! Úgy bizony! Ott ér! Nem baj, Szili! Most kellett volna még levinni még egy ütemben, és utána jön! Most van meg a labda! Nézd fel, szembe van, nagyszerű! Igatlan! Gyere, mert ott maradtál! Gyerünk, Viki, a labda, Hezon! Húzza Kristóf, lehet! Érje vissza a helyedre, úgy bizony! Lehet 2-1-ben, most megyek, nagyon jó, így a jó, hogy vissza tudod szorítani, bravo gyerekek! Szép! Figyelj! Botit! Területváltás! És nem fordul meg! Sanyi! Szép! Raúni! Nagyszerű! Szép játék! Ezek! Kis játék! Viszek szét! Ott volt!
Passzol még, passzol! Rendben, passz lett volna! Kis játék! Benni, közelebb! A labdát nézed! Az a Sanyi! Gyere Sanyi tovább! A labdát! Behoz Tili, most a terület! Siker! Nem vett ide Márquez, nem megy a vett ide pár Bence is. arcot! Danika! Dani! Nézd fel! Szembe! Yes, nagy terület! Nem volt rossz megnézeni! Gyere már, közel, messze legyél tőle, közel! Jobb lábára kérem! Most jövök, Riki, gyere már érj oda, és meg is van a labda, látom az! Jó, oké, technikai hiba, benne van. Csináld meg, Vitek! Nagyon jó! 1-1-ben állt, 1-1! Ott! Bravo! Nézd fel! Gyere! Játék háromszög a labda körül. Most van meg! Nem vagy, gyere Riki! Vezet, 2-1-ben. Vezet. Gyere is. Most lát le! Megyek tovább. Ákos megy oda! Riki bezár a helyére! Úgy Szép! Vezet! Egy! Mehetek kicsit! Érjél! Csedezzek, most kell csedezni! Ne kettő, csak egy! Uni! Hát miért nem jöttem? Hát gurult a labda! Ugyanígy foci, ugyanebbe a szellemben, gyerünk! Nagyszerű Áron! Dani! Erősebb legyen a szokva! Labda birtoklás volt! Gyere mélyebben, hagyd, gyere mélyebben! Most kell ide kifele jönni! Birtokold, akkor forró! Már viszem át, ahol előnyöm van! Sanyi, oda kell érni! Felfog! Adta, úgy vigyázz! Nem vagy megálltok a világba! Labdát figyel! Az igen, Sanyika! Az! Nagyszerű! Gyönyörű! Bravo, Sanyi! Gyönyörű, Sanyi! Bravo! Sanyika! Nagyszerű! Jársz tovább, jársz, birtokold! Gyere, Dávid! Akad, gyere, Mehetsz tovább! Most csináld meg! Nagyon jó, na végre már! És hosszú! Bravo! Bravo, szép volt! Területforgatás, más területet. Rajtam nyomás, hozzá. Igen, most nyílik a terület, Zsolti. De ez lassan hozzuk át. Sanyi! Jó! Bravo, Sanyi! Gyerünk át! Zsolesz! Esik a jön a passzot, zárja a passz, beleállt a passába. Már megjátszható legyek, Márquez! Vezess! Gyere, Uni! Oké, gyorsan, gyere hozzá! Ne bántok, Kivillán!
Tájékozódj, Benni! Bravo! Ablak, Benni! Ablak! Nyitott pozíció! Csak azért tudom, hogy Szűken! Ide szűken ebbe a területbe! Gyere, Mikkes Máté! Figyelj, figyelj! Hosszad, Boldika, úgy mint, hogy nem megyek. Úgy van, Sanyi! Itt van az eleje! Menjél, Domi, menjél, nagyszerű! Nem baj, jó volt! Kicsit hosszú lesz, bravo! Tamás, menjél, ne értünk, Tamás! Ide befele, nem oda el! Ne menj arra felé! Itt az ötös! Két basszok vannak, kemény a lábára! Hátrébb! Hátrébb, Tamás! Gyorsabban! Most van meg! Bravo! Előre! Riki, úgy bizony is meg is van, szemben van, így! Közelebb, Dani, a Benethez közelebb a labdát, beszélünk, akkor legyen ott. Oda már! Fordítom, Dani! Menjél Tamás, hamarabb! Menjél Tomi, küzdjél a labdáért! Küzdjél a labdáért! Mercidi, megy az egy, úgy bizony! Gyorsan meg is túl meg! Igen, gyere, színés meg is van! Nagyszerű! Tartsd be! Itt a szél! Nem beszél a hozzá, erre fog támadni! Rossz öntés! Játsz, figyelj már! Területváltás! Területváltás! Tomi, ott van itt, igen! Ha jó átveszed! Józsa Kristó, basszus! Felelősségteljesebben passzoljunk már! Na, Sanyi! Játsz! Gyere, Riki! Passzal! hogyha beírják. Igen, magad alól nehéz, még valahogy meg kellett fontolni. Monika, kommunikáljatok! Vezet befele! Egylik! Úgy bizony! Én meg ennyien de Jó. 2 órát jön. Valahogy ott még tolni kellett volna egyet. Ott kellett volna bevállalni egy extra sem. Most bizony terület! Ákos érjél! Nagyon szép! Hátal van, ne vegy át! Nem baj! Figyelj, zárd le! Nyitott pozíció. Akkor a Márquez. Dobni kell odáig. Gyerünk, Domi! Menjen, Domi! Fejjel, lőtt elé, vagy lábbal! Ez az! Ez az, Boldika! Kettő. Passz, még. Oda Riki, meg is van. Végig, Riki! Nyom meg. Lőd rá! Nézd fel ott a hosszú! Beadás legyen belőle! Ne válts! Na, Balázs, ne éljen be! Érje, Domi! Risi! Szép! Területváltás! Ne legyél szép! Területváltás! Exit! Most jön Szárkos! Hátul szépség! Meg kell adni vele! Ki kérni már a helyedre! Egy lép! Bizony, nagyon jó! Hozzadáról, hozzad! Most már vidd végig! Vidd végig! Az igen! Nem vagy szép csináltál! Kapusat!
szét, mélységet védő, szűkön a két védő. Bence, mélyebben, mélyebben! 3-2. Boldika, nem te vagy az utolsó, mindig figyeled a vonalat! Melyek pótjáró, Belül! Azaz, gyere elé! Egynek meg kell lépni! Bravo Ricsi, így van! Végre már! A brányában van.